Egyedülálló, jaj de jó, állj meg kicsim, fordulj vissza vele. Úgy, szép lassan, úgy, azaz. Nyomd! Elektromos trikke, ez csak Győr-Szemerén látható. Ha valaki kíváncsi rá, nagyon szívesen elmagyarázom, hogy működik. Győr-Szemere Vendelsor 4-es. Itt látható az feltaláló. Fordulj vissza, kicsikém, lassan fékezz. Gyerünk, gyerünk, itt van a világon egyedülálló csoda. Csoda, hogy működik, de nagyon, de hogyan megy? Jaj, de jó! Emberek! Ez aztán a csoda. Ez aztán a világ 7. csodája. Jaj, de jó! Isteni jó, gyerekek! Jaj, de jó! Oj! Jobban látszik. Itt van, mindenki lesíj, az egész, még az Úristen is őket nézi. Jaj, most már nem morogni. De jó, itt álljál meg egy kicsikét, álljál meg, szemügyre vesszük a szerkezetet közelebbről. Jaj, de jó, kicsit ronda, szegényke, de nagyon jó. Ott a motor, az viszi, ott az akkumulátor, gázkar, minden. Indulás szívem, indulás, indulás. Egy mozdulat, és már viszi is a kisunokáimat. De jó! Jaj, de jó! Gyere, fordulj vissza, gyere kicsikém! Azt ne fordíts, hadd menjen, nehogy elüsse ott. Elüsd az éviéket, fordulj vissza szépen, lassan forduljál. Lassan forduljál. Biciklire vigyázzál! Júj, júj! Júj, júj!